Sziasztok, Munisz vagyok, és ez itt a Minecraft új Karimmal Rozmár fejjel. Ez egy érdekes survival map. Itt tulajdonképpen ilyen óriási hegyek közt vagyunk. És itt kell túlélnünk. Challenge-ek azok vannak, majd felolvasom őket, hogyha odáig jutunk. Szerintem innen le kéne jutni, nem? De hogy? De. Ugorj! Víz van. Én túléltem. Én nem. Én sem. Ja, akkor tépézzetek rám. Oda jussunk fel, mert ott üreges. Egyébként most újra kellett kezdeni, egyébként az nem lehet, hogy a ládában volt egy csákány is? Nem. Facuc. Nem, akkor jó. Azt majd kell sorolnak. Meg fogok fulladni. Nem, akkor gyere így, ahogy én. Ki kell leúlni? Én jobb vagyok. London, sötét tőled a videó, mert benne mász. Á! Mit csinálunk mi? Hoppá, ezt elrontottam, a másikon kell volna kimászni. Nézek, ott ezen kell felúszni itt. Vagy várjatok, nem megyünk inkább a nagy helyre, ott van cukornád, és azt arassuk le. Várjatok. Valaki ölje a disznókat, én meg kiszedem az egyik vödörrel a lávát. Én fölmegyek ide. A bírok. Jó van, meg hogyha jól látom a fényképen, ezen van micsoda barlang is ezen a hegyen. Várjuk, itt is föl lehet menni. Én tudok egy olyat, csak vigyázz a lávával. Amúgy lehet izélni. Nem lehet hackelni. De nem a hack. Alatt. Hanem csinálni házat, tehát. Hát milyen lehetne, de azt majd én megcsinálom. Én most nem tudok feljutni. Hol vagy? Magadra alá teszem. Itt. Gyere, ott van egy föld, raktam. Most kell még legalább 3. Úgy gyere, ahol én ülök. Oké, valakinek áthaladszik a hanszóban, ami csodályos veszi, most nekem veled, de mindegy. Nálam nem. Tesóm akkor. Az a te hangod, mert én nem csinálok semmit. A dört hangja, hogy én szedem a dörtöt. Ó, végtelen lávát találtam. Van nálad vödör, nem? Már van egy lávás vödröm. Jó, hát hegymászás az lesz végig. Szóval szerintem az első rész az egy nagy hegymászás lesz. Én már nagy nehezen fölmegyek a hegyre. Á! Én is. Én nem. De én úgy, hogy fölmegyek. Én feljutok mindjárt. Én is. De én nem úgy, hanem én vízzel föl. Hát azt én fogom kinyitni, hogy a nézők lássák, hogy mi volt benne, jó? Oké. Vagy elmondod Max, hogy mi volt benne. De hogyha olyan, hogy itt... Meghaltál? Nem, Engem víz, pont kiszedtem. nem ért el a víz. Nem, csak majdnem lelökött a víz. Engem pont nem. Én kiszedtem egy vödörrel. Jaj. Szén. És meg kéne csinálni, mielőtt este lesz. És jönnek a szörnyek, mert akkor mondjuk egy csont innen kilő egy íjjal, akkor neked annyi. Ezt akkor kezdheted előről a hegymászást. Egyébként még lehet, hogy szét kellett volna nézni a kezdőt, igen. De csak dobok rád egy párat, és majd most már kiütöd, ami alatta van. És hol van fa amúgy? Itt van nálam a csemete. Így majd jössz, úgyhogy pakod meg alá. Menj innen, csirke. Mert én pakolom magam alá, én úgy jövök. Újjaj. Meg vagy Kitty, tudsz jönni? Igen. Azt hiszem találtam egy kis barlangot, ha akartok jönni, akkor így szóljatok. Nem akarunk jönni, mert én felmegyek a csúcsára, mert ott van, mindegyiknek van a tetején egy láda. Majd utána oda fogunk leköltözni, igen, de... Elfogyott az összes földem. Lejjebb kell menni, hogy bányászok egy kicsit. De figyelj, tépészhetek rád? Ne tépézz, mert meghalsz, egy-kettő pedig... ne. De gyere már föl itt.
Mindjárt Azt feljutunk. hiszem. Na jó, én is szeretek dörtöt. Elegem van már. Kitirát tépézett. Aha. Igen. De a földet azt itt hagyhattad volna nekem, meg most kézzel boxolom a cobblestone-t. Mi hol vagyunk? Hát ilyen kis barlangban, ahol akarunk lakni. Hát majd Ilyen akkor nagy. felcsinosítom, de várjatok már, mindjárt megyek oda. Csak Ez jó. én mindjárt felérek a hegy tetejére, valaki tépé már rám, és várjál még, ne tépézz, mert meghalsz. Még ne. És hozzá egy kis dörtöt, jó? Nálam 5 van. Nem Annyi csinál. elég, annyi pont elég szerintem. Na, meg 7. Ja, hozz egy csomót, amennyit összesen össze tudtad dobni, hozzátok már ide. Itt vagyok a legtetején egy ilyen mutáns hegynek. és Legnagyobbnak. hát van. Mi? Azt hiszem, én most felálltok kézzel. Nézem meg. Hát, tépézz már rám, és hozzám egy kis dörtöt, mert én itt ragadtam egy hegy szélén. Oké. Se le, se fel, mert hogyha leugrok, akkor beletálkozok a lávástóba, amit kioltott a víz, ami véletlenül így elkezdett lefolyni. De tépézz már rám gyorsan, légy, mert kéne nagyon a dört. Itt a halál peremény. Csak szeretek neked. De nem kell, mert 5-7 darab kell csak összesen. TP, R. Vigyázzál, hol vagy. Úgy. Oh, mit csinálsz? Vigyázzál már. He. Na, de dobjad. Én itt vagyok a barlangba. Jó, kösz. Erről megöli magát. Nem. Egy HP-val túléltem max. Az szép. Csak Látlak, amíg jönnek a szörnyek is. Látlak, hogy mész a hegyen. Azt hiszem félrenéztem. Nagyon nagy ez a hegy még. Kéne még dört. Szedek. Rátépítek. Rám. Igen. Dört van nálad? Ne Van. tépézz, még ne halsz, meghalsz. Úgy se tépíznék, mert akkor Most itt tépézz, nem most a tépézz. barlangot. Most tépézhetsz. Jöjjön a barlangba. Egyszer ötlet. Ide áthallom. London? Tess. Szerintem meg oda kellett volna alapból berakni a játéknak, csak minket oda rakod be. De ott van a másik hegyben egy kis barlang, amiből látszik a torcsfénye és kocka alakú a bejárata. Na vagyok. TP, R. Nálam van 20. Ne! Ja, dört van nála, dört. Dobd. Dobd. Látlak titeket, nem biztosak vagytok. Ugye? Anyád. Meghaltál? Épézzám. Figyelj, alatt az kiásom blokkokat. De hülye vagy, ne ás ki alattam. De nem ott alattad. Még mindig kell kevés. Már havas a teteje. Jó, mindjárt tépézek rád. Szedek gyorsan sokat. Fény. Nem kell olyan sok, tényleg. Te most onnan szentből nézed, abból a kis... Onnan nézed, te szembe vagy? Vigyázz, ahol állsz! Nehogy előre lépj, mert meghalsz. Tudom. Istenem, London! És most kicsit abba... Felezzünk el. Nem felezzük el, mert add ide mindet. 16 volt. 16 volt. De add ide mindet. Nem hiszem, úgyhogy így mászok a hely, de jaj, majdnem leestem. Magadra is ügyelj. Oké, még egy falusíző, egy lávásvödör, krumpli és varázslat, és XP poti. Na, de gyertek be a barlangba. Jó, én big jumpolok egyet. Yeah! Nem fogom túlélni! Túléltem. Túlélet, én látom. Már leérkeztem. Tépézzám. Túlélem! Istenem, nem tudom. Úristen, Kitty, te hol a fenébe vagy? Te hol vagy? Nem látlak. Igen, én most az úszok, de mindegy. Na. Ott voltunk a hegyen. Aha. Hol vagyunk? Visszakoltatok amúgy. Ez az az óriási barlang, amiben lakni akartok. A túloldalt van egy fényes.
De Ja, amúgy menjünk át. jó. Jó van, de mivel dőltek kéne. Na, De figyeljétek, ez is megteszi. ezen, Szörnyek ellen. hát most egy éjszakára megteszi. Ez volt az első rész, sziasztok, majd még jelentkezünk.